Sziasztok! Hogy vagytok? Köszöntelek titeket újra a csatornámon. Egy picit régebben csináltam az utolsó videómat, mert mostanában az én életemben is elképesztően sok változás történt, és azt gondolom, hogy a tiétekben is, mert kb. Bárkivel beszélgettem, mindenki azt mondta, hogy most költözik, vagy most vált munkahelyet, vagy most szakítottak a párjával, vagy most válik, tehát annyiféle változást hallottam most az életben, illetve a többi embertől is, hogy én azt gondolom, hogy azért mindannyiunknak van valamilyen szintű változás ebben a nyárban, és erről szeretnék nektek beszélni, hogy hogyan éljük meg ezeket a változásokat. Ugye én azt látom, hogy kétféleképpen állunk hozzá a változásokhoz, vagy úgy, hogy nagyon-nagyon félünk tőlük, és nem merünk kilépni, és inkább taszítjuk, és nem is akarunk kilépni ezekből a megszokott helyzetekből, mert egyfajta szorongást vált ki belőlünk, és inkább maradunk a kényelmesbe, ami nem feltétlen jó, viszont megszokott, és benne maradunk, mert nekünk ennyi jár. A másik pedig az, hogy lehet, hogy félelmetes, de inkább egyfajta izgatottság jön elő bennünk, és elindulunk abba az irányba, ami egy változást hoz. Legyen ez munka, legyen ez párkapcsolat, legyen ez az önmagaddal való kapcsolat, legyen ez költözés, tök mindegy, csak egyszerűen elindulsz egy másik irányba, mert érzed azt, hogy kell neked ez a változás, illetve az élet sokszor magától hozza ezeket a helyzeteket, és belerak, hogy te végre elindulj egy másik irányba, mert neked ott sokkal jobb lesz. És között, a kettő között az a különbség, hogy te hogyan állsz hozzá, hogy te mit gondolsz ezekről a helyzetekről. Ha úgy állsz hozzá, hogy Úristen, ez nagyon rossz lesz, és én ezt nem akarom, és miért történik ez velem, akkor bizony a hozzáállásod által a kedved is szorongóvá válik, és nem érzed jól a helyzetben magad, félsz, hogy mi lesz ennek a következménye, és egyszerűen nem is látod a pozitív oldalát. Talán amikor már lenyugodnak a kedélyek, akkor rájössz, hogy jaj, nem is tudom, minek aggódtam ennyire. Ez a jobbik eset. Vagy éppen annyira eltaszítod magadtól azt a jó új dolgot, ami lehetne jó, csak még nem látod esetleg, hogy mi a következménye, hogy egyszerűen inkább nem is lépsz tovább, hanem benne maradsz a régi megszokottban, ami amúgy nem biztos, hogy jó, de legalább már ismered. És a másik hozzáállás pedig az, hogy oké, rendben, lehet, hogy félelmetesnek tűnik ez a helyzet, hogy most megint jön egy változás, viszont na nézzük, mi az a jó dolog, ami ebből jöhet. Milyen új embereket ismerhetek meg, mit tanulhatok ebből a helyzetből, milyen fejlődésen mehetek keresztül, és ekkor már egy izgatottság, egy kíváncsiság és egy életörömöt ültetsz magadba, hiszen várod, hogy mi lehet az a új dolog, amit te megtapasztalhatsz. És nem mindegy a kettő, nem mindegy, hogy hogyan érzed magad a változás közepette. És fontos az, hogy a változást megmerjük engedni önmagunknak, és merjünk beleállni, hiszen tényleg elképesztően sok jó dolgot hozhat magunkkal, vagy magával. Hiszen én is most ezen megyek keresztül, illetve mentem, főleg a hivatás területén, de az életem többi területén is sok változás volt, és a hivatás területén nem eltűnt valami, hanem inkább hozzáadódott még egy plusz dolog az életemhez. Ez nem más, mint a course edzői, tréneri állás, illetve munkalehetőség, ami csodálatos, és elképesztően szuper csapatba kerültem bele, elképesztően fantasztikus emberektől tanulhatok, hatalmas támogató közegben, és rengeteg embernek tudjuk az életét minőségibbé és jobbá tenni, valamint az egészségüket szolgálni ezzel a mozgásformával, és elképesztően sokat tudok ebből tanulni, és már tanultam ez alatt a 3 hét alatt, mert nagyon-nagyon intenzív volt, de nagyon-nagyon élveztem. És ugye ami új dolog, az elképesztően sok energiát és figyelmet vesz, vagy
de hát igen, vesz igénybe, nekünk bele kell fektetnünk a figyelmünket és az energiánkat, és ettől is meg szoktunk ijedni, ezért fel szoktuk adni sokszor, viszont érdemes kitartónak maradni, és megnézni, hogy mi is az, amit ki tudunk magunkból hozni, és menni, és csinálni, mert elképesztően jó eredmények születhetnek, és nagyon sokat tapasztalsz, leginkább önmagadról. Úgyhogy nagyon fontos az, hogy maradj kitartó, és csináld azt az utat, amin elindultál. Persze, hogyha az tényleg azt érzed, hogy ez neked való, és te ezt nagyon-nagyon szeretnéd csinálni. És én ezt éreztem most itt a Curves-nél, hogy elképesztően jó csapatban vagyok, nagyon sokat fejlődhetek, nagyon sok embernek lehetek pozitív hatással az életére, és fantasztikus csapatban dolgozhatom, úgyhogy nekem ez nagyon-nagyon sokat ad, és én nagyon örülök, hogy ide találtam, és ide vezetett az élet, vagy én teremtettem meg magamnak, vagy minden egyszerre történt, ki tudja, ki miben hisz. Én azt gondolom, hogy fantasztikus, hogy ide kerültem, és nagyon örülök neki, és megyek tovább, mert itt nincs megállás, folyamatosan lehet tanulni, és rengeteg embernek pozitív hatással lenni az életére, úgyhogy számomra pedig ugye ez a fontos, és az, hogy ugye olyan értékeket képvisel a Curves is, amit én is. És mellette ugye ugyanúgy csinálom az érzelmi mentorságomat, mind egyéni konzultációkban, mint workshopokban, illetve a női program is hamarosan indul újra, úgyhogy nyugodtan jelentkezzetek. Úgyhogy én azt javaslom és tanácsolom, vagy esetleg csak mondom, hogy merjetek belevágni az új dolgokba, ne féljetek az újtól, a változástól, mert nagyon sok jót hozhat magával, és hoz magával, csak legyetek rá nyitottak, és merjétek ezeket meglátni, merjetek ebbe belevágni, és menjetek, csináljátok, ha a szívetek visz arra, ha a saját értékrendeteknek megfelelő, és merjetek tanulni és fejlődni általa, és higgyétek el, hogy nagyon sok csodát hozhat az életetekbe. Úgyhogy legyen csodálatos szép napotok, hetetek, és élvezzétek a változás csodálatos szelét. Legyen szép napotok. Sziasztok!